Magyarországról úgy általában. Egy szabad országban, szabad iga, szabad emberek, azt csinálnak, amit szabad. Mese. Skifi mese. Az élet nem más, mint társasjáték. Magasabb rendű civilizáció társasjátéka, melyet társkeresés céljából kísérletezésre is használnak. Az emberi élet nem más, mint kísérlet. És az ember nem más, mint magasabb rendű civilizációk társasjátékához kísérleti bábú. Ezáltal nincs élet a Földön, csak foltokban. Minden más a létezés szintjén jelenlevés, melynek szintere a magasabb rendű civilizációk játékának úgymond játéktere a Föld. A vörös traktorok a mennybe szállnak. A vörös traktorok a mennybe szállnak minden. Az országutak útburkolati jelei ultiznak a tiszta fehér havon. Vonattetők kolompolnak a junyáják szirtjében. A vörös traktorok mind-mind a mennybe szállnak. A villamos megálló nem akar találkozni a satupofán cínikus mosolyéval. Hadakoznak a lánctalpas főkolbászok beszáradt híjai, mint trikóban és alsónadrágban állnak sorban az üreg visszaváltóra. Tömeg. Undorító tömeg. De a vörös traktorok a mennybe szállnak. Az üzemanyag sötét füstjében kőjésen maga Jézus Krisztus is, mert nem kap levegőt. Alumínium papírok köpködik egymást a megszakadott filctolkupakokkal. Haláltászott járnak a cigaretták izzó parazsai. Összedőlt tanulahelyek horgászboltok orsai akadékoskodnak egy vállalat főportásával az éjjel csöndjében. Újságpapír autókat dobált felém a szél. Hirtelen minden eltűnik a szemem elől, ha egyenesen belenézek a napvilágító sugártócsáiba. Megfulladok, de a vörös traktorok mind-mind a mennybe szállnak, mert nem akarnak tarakozni a barna levegőjét legyőzött bundáival. Tolongó tojáshegyek a farmádat drágok csíkozásaiban, lángoló palacsinták vizelik tele a Kárpát-medencét, és a vörös traktorok is mind-mind a mennybe szállnak. Őket talán már Isten is befogadta hazájába. De mi lesz velük? A gyarlókat nem igazán szeretik. De a vörös traktorok, kik mind a mennybe szálltak, megtalálták a boldogságot és a nyugalmat. Legyünk mi is vörös traktorok? Jaj, jaj, miért is nem születtem mondjuk traktornak? Vörösre festettek volna engem is, és most ott úszkálhatnék a ékét volt, szintén vöröslő habjaiban és lefordított hüvelykújjal jelezhetném a napnak, hogy mi a véleményem róla. És boldog lennék ott fönn, a többi vörös füstölgő traktorral együtt. Mert boldog lennék. Hadd legyek vörös traktor. Na, csak most utoljára. Hiszen a halottaknak teljesíteni szokták az utolsó kívánságokat, vagy nem? Bocsánat, nem sejtettem, hogy itt ennyi lesz. Rózsatüskék. Rózsatüskék a szívünk közepébe forradva, melyekből kiálmodjuk a szúrás rossz ízét, illatát, amelyekben haladó bizsergő bázisok hullámainak hátától akarják mosolygó patkány kurvát. Lepkék hamujából kitörölve leporoljuk kabátunk ujját és várjuk, hogy holnap magától átsétáljon az összeomlott patyolatba. Uszítás. Nitrogéngatyánkban elolvad a varrás. Üvegszilánkok fényei szemünkbe vakítván sikoltoznak. Hitvány panelok jelentik a jövő üvöltéseit, aljos találatgerjesztők érezdik egymás ellen a felbosszult korcskutyákat, és boldogan veszik tudomásul, hogy együtt sétálnak az űrben a lerágott csirkecomba. Fáról hulló absztrakt levél, halál hátán halál beszél. Forró testünk lángol perzsel, hülye vécsi, verset versel. Hogy mikor ér utol a gyönyör? Ha majd egy szenvedélyes éjszakán szeretkezés közben orgazmusra robbanó bomba lesz a nőmben.